A hangulatra nem lehetett panasza annak, aki szerdán részt vett a temerini illésnapi ünnepségen. Ehhez hozzájárult a temerini Szirmai Károly Művelődési Egyesület tambura zenekara és dalárdája, valamint a helybeli Tefu fúvós zenekar is. Nagyon fontos ez az ünnep, szól egyrészt a hitünkről elsősorban, mert ugye abból indult ki az ünnep lényege, és hát a hagyományok megtartásáról. A temeriniek fogadalmának története az 1848-49-es magyar szabadságharcig nyúlik vissza. A forradalom után visszatérő temerini lakosság nehezen tudta újraindítani a termelést a parlagon maradt földeken. Emellett dögvész is sújtotta akkoriban a települést, és rengeteg házi állat veszett oda. 1853. július 19-én nagy vihar vert el a gabonát Temeri határában. Ekkor tettek fogadalmat a falu lakói. Ezt fogadták meg Temerin ősei, polgárai, hogy 1854-től illésnapját megünnepelik, ha nem fejezik be az aratást, leteszik a kaszát, és elmennek templomba is a Jóistenhez fohászkodnak, illetve illés profétához, hogy vegye le a haragját a faluról. Az ünnepi szentmise és a kenyérszentelés minden évben fontos része az ünnepségnek. Az idei menetben hasonlóan, mint minden évben, a temerini fiatal lovasok, az idősebb lovasok indítják a menetet, utána a földíszített fiákeron viszik az idei termésű kenyeret és bort bemutatni a templomba. A szervezők elmondták, a helybeliek mellett 10-15 magyarországi községből is érkeztek vendégek a rendezvényre. Az ünnepet hajnalig tartó mulatság zárja.